Én mindig azt mondom, hogy soha nem tudom, hogy mire készülök. Tehát én nem tudom, hogy én ezt a szakmát, ha így veszük, fogom-e még űzni. Én mindig úgy készülök, hogy minden egyes felkérés az még egy ajándék. Jakubcsek Gabriella televíziós műsorvezető, aki számára a műsorvezetés nem csak munka, hanem létállapot. A jó rendező is meg kell, hogy dolgoztassa a színészt, mint ahogy a róka is úgy kapja el a nyulat, hogy azért egy kicsit megfuttatja, hogy ízletesebb legyen a húsa. Pindrok Csaba színművész, aki szerint a siker sokszor inkább veszély, a bukás pedig lehetőség. Ezt sajnos nem én találtam ki, aki úgy gondolja, hogy elkészítette az élete legjobb borát, akkor ott hagyja abba. Dr. Busai László borász és orvos, aki szerint a jó bor készítésének titka, hogy ne rontsuk el. Javában benne vagyunk a beszélgetésben. Nem sokára érkezik az első fogás, az este első borával. A mai borvacsorán Busai László borász vendégei vagyunk, bár nem is tudom, hogy borászként apostrofáljalak csak, vagy esetleg elmondhatom, hogy házi orvos is vagy egy személyben. Minden esetre a zalai vidék szépségeivel, a hozzátartozó gasztronómiával és természetesen kedvenc boraiddal fogsz megismertetni bennünket. Jön az első fogás, ami nem más, mint rögös túrós lepény körtével, tökmagolajos salátával. Milyen bort válasz hozzá? Azért feladja ez a leckét. Hát fel, de egy autentikus bor, a Veres pincészetnek a pintese. És szükséges tudni erről a borról, hogy valamikor a 60-as évek elején, vagy az 50-es évek végén ki kell mondani, a világ egyik legjobb, hanem a legjobb ampelográfus, a német Márton Pécs Cserkut szőlőiben kutakodott, persze máshol is, és ő találta meg ezt a fajtát. És ez a pintes nevű fajta, ez majdnem elveszett, és a Veres Jancsiék ültettek belőle, és nagyon könnyed, szép, illatos borokat tud, hogyha nem engedjük annyit teremni, mint amennyit szeretne. Hiszen a nevében is benn volt, hogy egy bakművelésű szőlő egy pintet tudott teremni, ami 1,5 liter itt nálunk. Na, hogy fogalmaznátok meg az illatát? Jöhetnek a nagy szavak bátran. Na most, de Hamvas Béla vagy Márai, más nem fogadok el tőled. Tudjátok, hogy a hölgyeknek genetikusan jobb az ízlelésük és a szaglás? Igen. Mondják. Igen, a szaglásuk is szerintem. Mondják. Mindenki keresi a szavakat. Ízlelgeti. Ezek Nagyon nekem finom a könnyed bor, szerintem nagyon finom könnyed. könnyed bor, egy nyári Nem kell este. semmi különös. Ami eszedből. Savanykás, könnyű. Jellemezzük, mert egyébként oda is kell figyelnünk arra, hogy miként fogalmazunk meg egy-egy bort. Főleg egyébként a doktor úrnak kell majd odafigyelni erre, hiszen a műsor végén megpróbálja valamelyest társítani hozzánk, a mi személyiségünkhöz passzolni egy szervírozott borát. Hát olyan jó bort nem hoztam. De van egy érdekesség egyébként. Vannak borok, amelyek ilyen figyelemfelkeltőek. Szóval, hogy az ember egy pillanatra az illata megcsapja, vagy az első kor. Valamit például én nem tudok hosszan inni, csak röviden. Nem tudom, hogy ezt érti el. Elég pontosan mondom el. Tehát nem az a bor, amit egy egész este tudok inni, az a bor, amit úgy megkíván az ember, és úgy azonnal kell. Igen, a szomjazás, és nem a filozófia része, nem? És ez dicséret a bornak, mint öreg Légi Otto bácsi mondta, hogy ez az a típusú bor, amit kellően behűtve, úgy 28 Celsius fok fölött az édes semmittevés borra, és ebből jókat inni, és nem akarni megváltani a világot. Ettől nem fogunk háborúzni. Igen. És az annyira jó. Szép savai vannak, egy szép kis virágos illatjegyek, minden ott van. Nekem volt eddig olyan 70-80 premierem, vagy 60, nem tudom, amiből volt mondjuk 3 vagy 4, ami történet volt, ami talán úgy sikerült, és majd benne lesz, ha lepereg a utolsó kockákban valamelyik.
És nálam egy premier az úgy néz ki, hogy fölkelek, és akkor kicsit úgy élek, mintha a század elején lennék, tehát majd, hogy nem kemény kalapot hordok, bemegyek egy kellemes kis étterembe, Pesten pici bort iszom is, én nagyon semmit tevéssel élek, de ez csak akkor működik, ha tudom, hogy mindent megtettem ahhoz, hogyha Jóisten kegyelmében leszek este, akkor ez jól sikerül. 3-4-szer volt így. Nem túl sok. Nem. Tehát kívánok neked ennél lényegesen többet. Ó, nem, nincsen. Ez bőségesen elég. Egy színész életében egy hosszú pályán, ha van 7, akkor az már boldog. Tényleg? Igen, azt mondják a nagy öregek. Úgyhogy én azt mondom, hogy már volt 2, és azt hiszem 2 volt. Az egyiket 50-en látták, a másokat 1000-en. Tehát 2 estéről, 2 pillanatról beszélnek, akkor ez nekem már erőt ad. Viszont lássunk hozzá szerintem a rögös túrós lepényhez, amit körtével, tőkmagolója salátával szerveztek séfeink, Laci Tamás és Kovács Gergő. Nem tudom, tudjátok, mi az a rögös túró egyébként? Igen, sejtem. Ami száraz túró, nem? Igen, ennyi. És azt tudtátok, hogy hamarosan, pontosabban már folyamatban van az eredetvédelmi eljárása, ugyanis kifejezetten hungarikum. Csak a Kárpát-medencében gyártják. Igen, a rögös túró. Most nagymamám biztos megveregeti a vállát, bár ő egész életében rögös túrót gyártott a családban. Rögös túró. Őt annyira ez nem kápráztatja el szerintem. Jó étvágyat, kóstoljuk meg! A Zalai borvidék a Balatontól nyugatra helyezkedik el, és 3 régióra osztható. Ezek a Keszthelyi-hegység északnyugati része, a Kis-Balaton keleti és északi része, valamint a Muramente. Bortermelő települései szétszórtan, viszonylag nagy területen találhatók. Mai első fogásunk egyszerű, házi sóstúrós lepény, friss borsikafűvel, rozmaringon karamellizált fehérborral felgőzölt körtével, friss tökmagolajos salátával. A lepény a Zalai konyha egyik jellegzetes alapanyagával, a hófehér rögös túróval készült, melynek elkészítési módja csak ránk, magyarokra jellemző. A tökmagolaj Zala megye és az őrség fantasztikusan egészséges eszenciális olaja, amelyet már a 18. században is mint csodaszert emlegettek. A könnyű előételhez jól illik a csillogó sárga színű, könnyed, pintes. Az egyik legősibb magyar fajták egyike, amelyről egészen 1968-ig azt hitték, a filoxéravészt teljesen elpusztította. Neve a bőtermőségre utal, mert egy hagyományos tőkén képes annyit teremni, amennyiből egy pint, azaz 1,6 liter bor készíthető. Illata magában hordozza a magyar konyha fűszercsodáit. Bár a paprika uralja a teret, mögötte borsikafű, rozmarin és kakukkfű is érezhető. Ezekből az alapélelmiszerekből, mint a túrós sajt, ezekből lehet a legjobb ételeket Tudták régen eltartani, akkor mit tudtak csinálni? Persze, Megszállították. valahogy szárítani. Apusom írt egy szakácskönyvet különben, azt hiszem Göcsei ízek, vagy Zalai ízek címmel. Ott is a túró jelen volt. Hát én baranyai vagyok, és mindig, hogy hát Baranyában a rétes a legjobb. Elkerültem Zalába, és egy kis paradigmaváltás volt. Mert hát, igen. És Baranyába vagy Zalába használnak több magolajat. Ott, Az őrségben biztos, azt tudom. ahogyan átlépem a jelenlegi államhatárt, a horvátok, a szlovének mindenhez tökmagolajat használnak, és nem olivát. Tökmagolajat sütni nem lehet. De mindenhez szerintem még jobb is. Élettani hatásait tekintve, doktor úr, mit gondol? Hát prostata apukám. Rossz papa. Hát ahogy De gondolják. egyből, tehát semmi más nem jó, csak tényleg a tökmagolajat muszáj csak a prostatával Antioxidáns, összefüggésbe E-vitamin hozni. bomba, de hát most, tehát E-vitamin bombát szeretek, akkor elmegyek a patikába. De ez még csak finom is. Én arra lennék kíváncsi, hogy doktor úr, te tudsz ugyanilyen áhítattal beszélni az eredeti szakmádról, hiszen házi orvos. Szükséges, és Mert a szeretem. borászatról az egészen biztos, hogy tudsz. De ez, Nekem az a legnagyobb sikerélmény. Azt gondolom, hogy azért tud erről így beszélni, mert hivatásként kezelni. Csak hogy mind a kettő, tehát ez az, hogy egyiket sem kellett feladni a másikért. Szirszú az félgyógyszer. Nekem az a legnagyobb boldogság, amikor egy nagymami valaki bejön oda bottal, és a szokásos gyógyszerét írom föl, mert hát erre ezt kell, és csodák nincsenek. Sajnos. És
és elbeszélgetek vele, és kifelé ott felejti a botját. Édesapám 72 éves, és 65 éves koráig cukorbeteg, vérnyomás problémák, kardiológiára tulajdonképpen beutalóval járt már szinte. Ott dolgozik nővérem, volt sógorom is ott dolgozott, és folyamatosan nem találták a bajt, nem tudták beállítani, halálfélelem folyamatosan, és 65 évesen elkezdett, aki addig életében nem sportolt, nem jót, nem cigarettázott semmit, napi 150 fekvőtámaszt lenyomni, most már azért komolyan súlyzós gyakorlatok is vannak, és esténként az ő elmondása szerint az 1 decibor, szerintem remélem 2, de szerintem 1, anyámat ismerve, és ki van virulva, de olyan szinten, hogy farmer, gatya, sportcipő, bőrcseki, amit én az egyik filmből elvételeztem. Áramlik az energia. Egy ilyen nagy texasi pilóta bőrcseki, és képzeljétek el, hogy bemegy egy budapesti bőrüzletbe, egy nagy bevásárlóközpontban, és így a bőrcsekiében nézegeti a bőrcsekiket, és így. És akkor mondja neki a fiatal hogy hogy tetszik valamelyik? Uram, azt mondja, nagyon gyengék ezek a bőrök, nagyon satnyák, mondja a kőkemény bőrcsekében. Hát igen, uram, de az öné látom jó anyag. Honnan van? Honnan? 15 évig berepülő pilóta voltam Tennessee-ben. Ilyeneket lök 72 évesen, így csajozik, hogy úgy mond. És a borrakterendben vannak csodák. Egyik hivatásból a másikba át lehet-e menekíteni valami olyan tudást, olyan tapasztalatiságot, ami segíti a másikat, és vice versa? Igen, mert szerintem most nem az én egyik vagy a másik, minden hivatásnál, tehát ahol valaki nem alapos, nem pontos, nem tisztán tesz valamit, nem őszinte a dolgaival, abból, és nem alázatos, abból olyan sok jó nem szokott születni. Tehát ez talán csak a médiára nem mondható el. Azt nem is. Törekedni kell rá, de nagyjából nem biztos, hogy ott Elmondható ebben ugyanez a lenne. receptúra, nem, Gabi? Szerintem az alázat, az a receptúra. Az mindenféleképpen Az igen, alázat, csak az a receptúra. néha nagyítóval kell keresni. Hát én tovább megyek, én azt gondolnám, hogy ahhoz, hogy az általam elképzelt profi műsorvezető az egy személyiség. A műsorvezető az egy beosztás. Én ezt így fogom fel. Tehát olyan nincs, hogy valaki műsorvezető, az nem egy szakma. Hogy éppen műsorvezetőként osztanak be, vagy szerkesztőként, vagy riporterként. Tehát inkább a szakmán belül van egy tehetséged valamihez, meg is kell tanulnod belőle nagyon sok mindent, de én nem nagyon hiszek abban, hogy van olyan jó műsorvezető, aki nem szerkeszt közben, hiszen akkor hogy tudsz kérdezni? Igazából azt tud kérdezni, aki az élet többi pontján is, amikor éppen nincs a fény rajta, akkor is kérdez. Tehát én úgy fogom fel azokat a boldog semmit tevős időszakokat, hogy én az alatt töltődök, és az életemben minden olyan időszak, amikor nem dolgoztam, az nekem olyan ajándék volt, mert annyit tudtam töltődni belőle, és ezt most mindegy, hogy gyermekvárásnak hívom, vagy éppen kényszerpihenőnek, hisz nekem is volt ilyen, mint ahogy mindenkinek az életében, hogy valakinek nem tetszett, vagy valami más oka volt annak, hogy alkalmazzanak-e. Ez nekem mind akkora lökést adott, mert az alatt lehet töltődni. Tehát ahogy kell a napa mellett az éjszaka, hogy pihenjél, úgy azt gondolom, hogy az életedben azok kegyes szünetek, és azokat valahogy úgy kell felfogni, hogy az alatt te készülsz valamire. Én mindig azt mondom, hogy soha nem tudom, hogy mire készülök. Tehát én nem tudom, hogy én ezt a szakmát, ha így veszük, fogom-e még űzni. Én mindig úgy készülök, hogy minden egyes felkérés az még egy ajándék. Ezt egyébként lehetne szakmaként is felfogni. A világ más pontjain ezt profi módon lehet űzni. Nálunk is bizonyos helyzetekben, de nem tudsz vele kalkulálni. De biztos, hogy volt már olyan felkérés, amivel megtaláltak téged, amire azt mondtad, hogy hát nem vagyok benne biztos. Nagyon megtisztelő, de nem vagyok benne olyan Már biztos. van ilyen. De volt, amikor nem mondtam, és baj volt belőle. Tehát amikor nagyon-nagyon fontos dolog, hogy mikor... Mi volt az? Azt elárulod? Elárulom, persze, hogy elárulom. Szerintem ezt el lehet ma már mondani. Az Igazságára nevű műsor volt, ami hála a Jóistennek valahogy
a sors kimenekített belőle, hogy így mondjam, mert várandós lettem a kislányommal, és én azt gondolom, hogy sosincs semmi véletlenül. De akkor annak idején miért nem tudtál kategórikusan egyből nemet? Megmondom neked, mert én úgy látom, hogy minden azon múlik, hogy te hogy kivitelezed, hogy egy szőlőt, ahogy a pincében ne roncsa el, mondta a László. Amikor elolvasol egy szinopszist, vagy egy forgatókönyvet, vagy egy színdarabot, Csehov egyszer jól megírta a 3 nővért, és mégis láttunk rossz 3 nővért. Ugye? Mert mennyire nehéz, hogy ki rendezi, hogy fogja fel, kit éppen milyen pillanatában, milyen tehetséges pillanatában talál meg az a szerep, hogy tudja újra formálni. Na most, amikor meglátsz egy szinopszist, akkor én általában lelkesedek a szinopszisakért. Tehát én azon emberek közé tartozok, ki rögtön mindent beleképzel, és mindig azt gondolom, hogy hát ez iszonyú izgalmas, hát ez remek. Tehát tudom is ezt kérdezték, amikor egy bukott műsor után ott ülsz. Egyébként az élet ilyen, mert előtte 1000 olyan adás van, amit jól megcsináltál, de mindig számolnod kell azzal, amikor valami nem sikerül. És ezeket azért kell elmondani, mert még lehet ilyen. Tehát, hogy ott ülsz, és azt mondod, hogy iszonyú jó, hát annyi lehetőség van benne. És mégis belecseppensz egy olyan szituációba, amikor tőled mást várnak el, mint amihez értesz. És borzasztó nagy pehje az ember életében, és ez csak a mi szakmánkban visszavetítve, vagy akár egy színészet, hogyha valami nem jókor talál meg, nem a tehetséges, az életednek a jó pillanatában, amikor neked való egy szerep, mondjuk, vagy későn, vagy túl korán talál meg, borzasztó nagyokat lehet bukni, és ez a mi szakmánkban is így van. Hogyha nem jó periódusodban talál meg egy műsor, nem te vagy rá megfelelő, akkor bukni fogsz vele. Nem vagyok még annyira régóta a szakmában, de nem is ma kezdtem, de szerintem nálam többet, tehát én azért évente 3-4-szer adott a lehetőség a bukásra, és én azt gondolom különben, hogy vagy zseniálisat alkot az ember, ahol mondom fölfeszül, vagy hát középút nincsen, hanem az nem olyan jó. Tehát aki annyit bukott, mint én ezen az asztalon, annak kalapot emelek szerintem. De ezek a bukások, mivel nem batyuk, én cipelem őket, és nem is elfelejtem, de mindenképpen megerősítenek, hogy ne féljek annyira a bukástól, mert már megéreztem az ízét. Egy tehetséges embernek kell ezt. Nekem ez egy különös kegy, hogy én ezt csinálhatom. Én színésznek készültem, és 1,5 évig kínlódtam a Színművészeti Főiskolán, a major osztályba, Székely Major Zsámbéki osztályba. Hálát adok az Úristennek, hogy hozzájuk járhattam, mert soha azt az örömet, vagy azt a sikert nem élhettem volna meg a saját pályámon, hogyha engem csak egy kicsit is kegyelemből ott tartottak volna. Tehát ha engem akkor ott megszánnak, ha én akkor ott fél tehetséggel ott maradok, akkor nem is tudom, mi lett volna az életemből. Miközben jókor azt mondták, hogy menjen inkább el a bölcsészkarra, olyan okoskodó lány, ez olyan... De eltanácsoltak? Nem, ennél sokkal jobb volt. Ennél sokkal jobb volt. A major félrehívott, és azt mondta, hogy maga annyit fogyott egy év alatt, hogy itt valami nem stimmel. És akkor én mondtam, hogy én annyira kínlódok. Nekem az első évben Júliát játszottak velem. Na most gondold el, hogy a Rómeó és Júliában ugye mi lehettél? Lehettél Dadus, Capuletné, vagy Júlia, ha rám nézel. Hát ebben nekem nem volt szerepem. És hát nem véletlenül ezt vették elő, mert hát itt kezdődött az, hogy vagy felismered, hogy képes vagy arra, megvan-e az a képességed, hogy másnak a bőrébe bújj, vagy nincs meg az a képességed. És én az első percben megéreztem, hogy én nem tudok másnak a bőrébe bújni. És ezzel kimondtam a saját halálos ítéletemet. De nem biztos, hogy bele kell bújni abba a bőrébe. Na látod, én meg úgy gondoltam, hogy bele kell bújni. Ez érdekes. És borzasztóan megszenvedtem. Tehát amikor meg kellett halni, meghaltam, tehát őrületes amplitudókat jártam be. Viszont, és bocsánat, de itt volt egy másik énem, hogy rettenetesen szerettem a magyar irodalom órára járni, meg világirodalmat hallgatni, meg művészettörténet órára, és mindig olyan helyzetbe hoztam magam, hogy rendezni kelljen, meg megírni kelljen, meg kitalálni kelljen, és soha nem abban a helyzetbe hoztam magam, ahol csillogni kellett volna. És akkor a magyar, csak hogy rövid legyek, azt mondta, hogy ő úgy látja, hogy én sokkal jobban érzem magam a kreatív oldalon, mint kitenni magam. És kimondta azt, amit én nem mertem
mertem volna magamnak, hisz akkor, amikor én felvételiztem, ugye ez a 80-as évek vége volt, tehát gondolj bele, 800-an jelentkeztek a főiskolára és fölvesznek, és engem másodikra fölvettek. És az elsőn és a harmadik szűrőn. Tehát önmagammal nem. Tehát ki az, aki akkor azt meri mondani, a pint, hogy ott hagyom. Nem mertem azt mondani. És azt mondta, hogy ad egy fél évet, hogy felvételizzek a bölcsészkarra, és hogyha felvesznek, akkor én szépen átmegyek így az egyetemre. És elkezdtem tanulni, ehhez persze kellett egy szerelem is, tehát ehhez kellett egy operatőr szerelem, aki azt mondta, hogy már pedig mi művészettörténetet fogunk mostantól tanulni. És engem átvettek rögtön a bölcsészkarra, és én úgy tudtam eljönni a főiskoláról, hogy számomra kudarc volt. Tehát én úgy értem meg, hogy az életem egyik nagy lehetőségéből fogok visszahátrálni, de ugyanakkor egy olyat adtak a kezembe, amiben nem a bukást, hanem a lehetőséget lehetett meglátni, és akkor nekem jött 5 év bölcsészkar. Doktor úr, mit kell tudnunk a kedvenc Rieslingedről? Egyszer megiható. De lehet, hogy kérünk majd még belőle, nem baj? Az, hogy ez olasz Rieslinget iszunk. Egy kis idiotizmus van benne, mert kell, hogy tudjátok, hogy a neve olasz, az eredete valószínűen francia, de a monarchián kívül nem termesztették sehol. Ez a Magyarországon az öregapámként ez a szegény ember borom, ez még sosem hagyta cserbe. Ez nem hagy cserbe, így van. Ez sosem. Ez szőlőnek is nagyon megbízható, bornak a legjobb barát, és tud könnyű lenni, és tud olyan súlyos, hogy alig bírod emelni a lábadat is. Közben megérkezett a második fogás. Mit szóltok hozzá? Hát ez egy fricska lesz a Lacinak. Ezt akkor is megeszem egy Azt tudjátok, hogy a zalai rák az a legkurensebb dolog volt, és a vizeink, amikor olyan nem voltak tiszták, elveszett szinte belőle, és most újra van. A zalában? Na de te vadászol, és nem amikor halászol. Hát egyszer elmentem rákászni, úgy összecsíptek a súlyogok, hogy megmondtam, hogy utálom a rákot. De aztán ugye ez mégse így volt. De a történet így volt, és azt mondta az egyik öreg barátunk, amikor még a monarchia volt, és akkor még voltak tengeri rákok Budapesten, és a legszebb tengeri rák került annyiba, mint az édesvízi rák. Hát azt mondják, nem zónapörkölt volt Pesten akkor a menü, hanem a rákosból a rák. A zalai borvidék egyike a legrégebbi borvidékeinknek. Az itteni szőlőtermesztés a rómaiakig vezethető vissza. A török hódoltság és a későbbi filoxéra járvány pusztítása után ezen a vidéken szinte a semmiből kellett újrakezdeni a szőlőtermesztést. Köszönhetően a gazdák kitartó munkájának ma újra csodálatos borok születnek itt. A ma is ismert zalai bortermelővidék 1998-ban emelkedett borvidéki rangra. Második fogásunk egy különleges halétel, zalai folyami rákkal, amely igazi ritkaság egész hazánkban. Valaha az ország folyói és tavai tele voltak édesvízi rákokkal, de ma már csak nagy szerencsével lehet hozzájutni. Ételünk alapja egy harcsafilé, melyet séfeink elősütöttek, majd a fokhagymás, parajos, rákhúsos vajaskérekben pár perc alatt készre sütöttek. Mellé egy fehérboros tejszínes rákhúsos ragut kínáltak, melyet póréhagymával, kaporral, citrommal ízesítettek. A különleges csemegéhez borászunk saját 2009-es olasz rizlingjét ajánlja. A borban a mezei virágos illatjegyek és a citrusos íz keveredik a termőhely jellegzetes minerális jegyeivel és a fahordós érlelés ízeivel. De doktor úr, te hogy lettél borász? Enyhefokú genetikai terheltség. Süni gyerek voltam, akit piszkos érdekelt akkor a szőlő. Egyáltalán nem. És beállított az öregapám kapálni ott a baranyai szőlőnkben. Valami rohadt hosszú sor volt. És hát ez fölír egy nagy példával. És mindig azt mondta az anyámnak, nem azért adok neki munkát,
mert szüksége van rá, hanem tanulja meg a munkabecsületét, meg hogy valami rá van bízva, és azért ő felel. És ott szótlanul kapálgattunk, és azt mondta a papa, hogy ne hagyj egy gyomot se, írd magad körül. Később meg majd magadba is. És én már olyan szomjas voltam, mondom, papa, menjünk már, teríts meg, aztán üljünk asztalhoz, ígyunk valamit, együnk. Azt mondja nekem, hogy te, vegyél le 2 szemmeggyet, vedd be a szádba, rágd el, de a magját ne köpd ki, mert nem a szomjadat veszi el, hanem nem enged szomjazni, tehát elfeledteti veled. Hát mondom, na, ilyen öreg apát senki nem kíván magának. És mikor kiértünk, akkor asztalhoz ültünk, ettünk és ittunk. És tudod, mi a poén benne? Hogy amikor már kiértünk és letöröltem a homlokomat, milyen relatív a dolog? A sor a másik végéről már nem is volt olyan hosszú. Tudod, mikor nekiállsz valaminek, és azt mondod, hogy ez bevehetetlen, ezt nem tudom megcsinálni. Mikor a végére értél, akkor azt mondod, hogy hát, ja. A másik végéről hosszabbnak tűnt. Nekünk volt egy szőlőnk, a nagymamának volt egy szőlője. Pátkán. Messze van az még. Pátkán volt egy De szőlőnk. betalált nagyon. Rettenetes kis faház volt rajta, présházak már körülöttünk, és én pont kamasz voltam, amikor mi ezt elkezdtük művelni. És Tavaly volt. Igen. És hát a kacsolásnál ott én elvesztem. Szóval őszinte leszek veled. Ugyanígy a sorba be kellett állni, ugyanígy végig kellett kacsolni. Igen. És kamaszlányként csak azt vártam, hogy fölülhessek a biciklire és bemehessek a boltba valamiért. Nekem például bányászok voltak a nagyapóik, de úgy szerintem vissza ugye a kezdetekig. Tehát ahogy én így keresgettem nemesi vonalakat, nem találtam, ezek ott a felvidékén nyomták a bányába. Nagyapám az azt hiszem 50 évig, ebből 35-öt lent, 15-öt meg külszíni fejtésben. Ekkora ember volt. És érzem, hogy hát nem lehet feladni, mert ha föl is adnám, akkor bekapcsol egy gomb, és akkor elkezdi ott a túlvilágon ugyanúgy fejni a dolgot, vagyis ugyanúgy a csákánnyal dolgozik, és érzem ezt az erőt. Na most ott az én nagy problémám, hogy érzem, hogy akármennyire mérgezem a testemet, vagy a szellememet, tehát ez a kitartás, ez a kurázsi, amit tőle örököltem, ez megvan és átsegít. Na ez rendben van. Na de mi lesz az én unokámmal? Tehát az a méreg, amit én bevettem, akár gondolatban, akár nikotinban, alkoholban, az a töménytelen mennyiség, az hogy fog kicsapódni? Ő amikor gondba lesz, akkor bekapcsolódik az a gomba, ahol majd én kezdem őt segíteni. Itt van a nagy probléma. Együtt töltött idő. Ilyet ne is kérdezz. A talentum nem örökre, hát ilyet te megkaptad, tovább kell adnod. Slussz. Lehet, hogy nem leszek népszerű. Én ezt nem tudnam így lefordítani, hogy együtt töltött idő, én úgy tudom így lefordítani, hogy minőségi idő. Ez az. Nem az együtt töltött idő. Számtalan ember, számtalan nő bújik amögé, hogy neki otthon kell ezt, vagy azt, vagy a gyerekkel ezt, vagy azt. Én gyakorló anyaként 3 gyereket nevelgetve, mondjuk inkább úgy, mert a kicsi még kicsi. Szóval nem a hossza, hanem a minősége számít az együtt töltött időnek. Minden más megszervezhető. Nem kell ott lenni bizonyos helyzetekben, és hagyni kell őt magára. Hagyni kell, nem kell rátelepedni egy gyerekre, nem kell mindenáron bebizonyítani, hogy tőlem nem tud egy lépést sem tenni, mert én akkor vagyok boldog, ha tőlem tud egy lépést tenni, viszont nagyon hiányzom neki, és felhív egy nap többször, mondjuk a 27 éves fiam is akár elpanaszol valamit. Nem kell, hogy ott legyen velem. Tehát én a minőségi idő fogalmát szeretném inkább bevezetni, és hát még egy van, hogy egy nőnek arra is kell gondolnia, hogy egy olyan társadalomban élünk, ahol a gyerek egy idő után, attól te még nem biztos, hogy hasznos vagy, hogy minden nap furikázod őt napi 5 órában a városban. Nem arra fog emlékezni. Nem, és hiába, és a te életed is felesleges, mert az ember kell, hogy dolga legyen. Akkor hímezzen inkább. Mert az is boldogság. De hogy minőségi időket kell a gyerekkel eltölteni, amikor ő rám figyel, én ráfigyelek, és megkeresni azt a pillanatot, ami neki épp abban a pillanatban a legizgalmasabb.
és azt gondolom az épp abban a pillanatban, mert annyira változik egy ennyi idős gyerek, nekünk szinte napra egy idős a legkisebb gyerekünk, már az enyém, az övé az egy, hogy ilyenkor a legizgalmasabb a vele való lét. Ha én látom, hogy őt valamilyen téma izgatja, akkor én biztos, hogy arra fogok fókuszálni, és nagyon pontosan megmondom neki, hogy már pedig én ma este 6-tól 10-ig sajnos nem vagyok, de bepótoljuk holnap reggel. És már azt is megmondom, hogy mivel. Szóval ez egy nagyon fontos dolog, hogy mindig legyen mit várnia, és hogy hozzám élmények kötődjenek. A legjobban a példatanít. És ha azt látják rajtatok, hogy szeretitek, amit csinálsz, óvatlanul is megfertőzöd vele. Hát ha sikeres vagy benne, akkor nyilván szereted. Hát meg ha beszélsz arról, hogy mit csinálsz. A gyerekek többsége nem tudja, hogy mit csinálnak a szülei. Tehát ha ez nincs megfogalmazva otthon, még akkor is, ha nem tárgyilagosan, mert bizonyos szakmákat, tehát már nem olyan könnyű megmutatni, a mozdonyvezető, ugye az egy exakt dolog volt. De ma már olyan sok olyan szakma van, amit nem lehet elmagyarázni, de a filozófiáját, ha az ember megfogalmazza saját maga számára, és itt a nagy lehetőség az életben, hogy egy gyerek arra egy fantasztikus lehetőség, hogy a saját életedet megfogalmazd. Ennek a bornak van egy kis külön története. Együtt szoktunk télen szalámit tölteni, meg sonkát pácolni az egyik hentes barátommal, aki Ausztriában dolgozik kint, és nem sok szabad ideje van, de azzal se tudott mit kezdeni. Hát mondtam, hogy én erről gondoskodok, majd telepíts szőlőt. És nem lesz. Így is lett. Szabó Zsolt barátomnak ott a mi szőlőnk alatt egy 100 méterre ott van, és ez egy merlot bor. Én vagyok egy kicsit a keresztapja, mert profi szalámi, meg sonka készítő, de hát mit tudom én, mindenhez senki nem érthet. És vásárolt, új hordót vett, meg én ott a kinti magyarok úgy mondják, hogy nem pácolják a cefrét. Tehát amikor áll és kierjed, és akkor azt forgatni kell többször, mikor kell elpréselni, mit kell vele csinálni. És akkor azt mondja, biztos, hogy kellett ez nekem? Mondom, várd ki a végeredményt. A sonkát se kóstoljuk ki a sózóból, hanem mikor kész lesz, ugyan 2 év száradás után. És ez az a merlot, és mondtam neki, ha több lesz, 6-7 fürtnél rajta, az dob le. De azért adta oda az Isten arra a tőkére, én meg ledobjam. Dobd le. Vissza fog köszönni az eredmény. Hát és volt olyan év, amikor több volt a földön, és mindenki hülyének nézett mindenkit, szerintem engem is, csak hát mivel nálam van az injekciós tű, úgyhogy ez nem nagyon hangzik el. De a végeredmény visszahozta, tehát egy nagyon szép, még fiatal szőlőből származó, 18 hónapig érlelt, fahordóban érlelt merlót iszunk, ami se derítve, se szűrve, ahogyan az Isten odatta a tőkére, úgy lett lecsücsorgatva a hordóba, palacba, és ilyen kézi dugózóval le. Hát se derítsük föl. Ennek nagyon komoly utóélete van a számba. Nem? Igen, ez sem van lehet gyorsan egy inni. foglalkoztat. Igen. Ez a foglalkoztatós bor. Tehát amikor utána még egy kicsit van dolgom vele. És Doki, ki volt az, aki téged tett próbára? és ott volt az öreg Bánfalvi Józsi bácsi, és én őtőre lestem ezeket az apró praktikákat, amelyek nincsenek benne semmiféle egyetemi tankönyvben, mert a lombikból minden analízist ki lehet szedni, hogy ez ilyen terpén alkoholoktól kezdve. Ők nem, ők az empirikus tudásukra, ami generációról generációra öröklődött, azt kértem el tőle, és odatta. És én ezt próbálom továbbadni, már amennyi van belőle nekem. És ezek olyan jó dolgok, és ez még, és lenne itt még valami. Amikor olyan kellő alázattal műveled, és már úgy tudod, hogy tudod a dolgodat, akkor azt mondták, hogy ha ezt mind összeöntöd, és leszűröd, akkor a legvégén megjelenhet az ujjad begyén 2 csöpp. Ezt hívják bölcsességnek. Ha kéred, sose kapod meg.
Ugyaj. Egészségünkre. Én csak remélem, hogy nekem is Dicsérhetem, mert nem az enyém. Jó ezt inni, ugye? Nagyon finom. Nagyon finom. Nagyon-nagyon finom. Nagyon. Az ételünk is az, de még úgy ellennék még ezzel a borral egy darabig. De merjük szerintem összekóstolni a kettőt. Van ott még, ahonnan ezt hozták. A borvidék időjárása a hazai átlagnál hűvösebb, és az évi csapadékmennyiség is itt a legmagasabb, ezért az itteni borok keményebb karakterűek és magas savtartalmúak. A zalai gazdáknak tehát nincs könnyű dolguk, de munkájukat nagyban segítik a zalamenti ártéri területek, amelyek a hőmérsékleti ingadozásokat jelentősen tompítják. Főfogásunk egy vadétel, melynek alapja mangalica zsírban, borókabogyóval, rozmaringgal és babérlevéllel konfitált vaddisznópofa. A vaddisznó karakteres ízéhez jól illik a pirított hagymás tejfölös kukorica ganca, a vidéki magyar konyha egyik hagyományos körete. A zalai borvidék dűlői még tartogatnak meglepetéseket, így a gazdák szívesen teszik próbára a föld adottságait. Évről évre születnek olyan borok a kistermelők kézműves pincéiben, amelyek még felfedezésre várnak. Ilyen mellót hozott Busai László is az Izsó-völgyből, amely bársonyos, ugyanakkor szinte kirobban belőle a piros-bogyós gyümölcsök, a fekete szeder és az áfonya íze. Mindannyiunk szakmájáról beszélgettünk már, de engem még azért tehát én pedzegetnék még valami, mert Sabi, a tiédről még kevés szót ejtettünk. Azt hallottam egyszer tőled, hogy te úgy gondolkozol, hogy egy színész azért jobb esetben 26-27, de hogy még 30-on innen azért úgy kifor. Kb. Úgy, mint a jóbor, nem igaz? Tehát, hogy szület után hordóban érlelődik, később palackban, aztán utána elkezd hanyatlani, ha nem vigyázunk rá. A színészekkel kapcsolatban ez a megállapítás, ez helytálló, vagy sem? De tényleg így gondolod, hogy egy színész 27 éves korára beérik? A technikai dolgokat nagyjából elsajátítod. Kellőképpen megkeményedik az arcodon a bőr, fölkészülsz mindenféle dolgokra, nem ijedsz már meg a fényektől, kamerától, emberektől. Tehát szakmádban úgy otthon vagy. Na, de a másik fontosabb dolog az, hogy valóban te közvetítesz, ugye? És hát kipróbált mesterműveket, és mint a borászok nem küvét készítesz, tehát összeraksz innen onnan dolgokat, hanem mondjuk abból az, mondjuk egy Csehov, tessék, cseresznyéskertet, úgy, ahogy azt zseniálisan megjött a Csehov, azt te megpróbálod eljátszani. Mi kell ehhez? Azt mondja a Hamlet, hogy tükröt tartani a társadalomnak. Én ezt úgy fogalmaztam meg magamnak, hogy nem a tükör nem én vagyok, hogy lám, ti ilyenek vagytok, mint én, hanem én valóban egy tükör vagyok. Egy tükörlap. Föntről jön a fény, és ha én kellő szögben állok, kellő pillanatban... Akkor lemorzizott, hogy segítség! Akkor a fény föntről, vagy valakinek lentről felhasznál téged arra, hogy az a fény általad megvakíthat, vagy kinyithat szemeket lent a nézőtéren. De... És ebből van 2 vagy 3, 5, egy külön. Ehhez neked szellemileg, fizikálisan, a tested mindenféle szempontból tisztának kell lenned ahhoz, csillogónak, mint egy gyémántnak, és ez mindent meg kell tenned, hogy ez a kegyelem téged elérjen, hogy a Jóisten téged erre felhasználjon. Ergo jó szögben kell állni. Ergo 26 évesen megtanulsz technikákat. Most jó szögben állsz? Hogy érzed? Hát én keresem folyamatosan, hát néha belém csapott, így átsütött, de hát általában nem. Ebben is van egy hiúság, mert azt mondom, hogy nem belőlem születik a művészet, hanem általam. Tehát ez egy nagyon szép takarózás, de hát azért én is kellek hozzá, mert csak belőlem. De hát én vagyok az én bulvárpletykák. Micsoda? Tehát, hogy nem belőled születik, hanem ja. És ez egy komoly múlus az életedben, amivel viszont leszámoltál, ha jól tudom. A bulvárral? Így van. Tényleg, persze. Hát nem, én nagyon jól esett, amikor így hirtelen jött ez a sikernek nevezett valami, hogy egyszer csak ilyen fiatal egyetemista lányok, nagyon nagy barna szemekkel, valóban kíváncsiak voltak a véleményedre, és olyan okosnak tűnhettél. Aztán elolvastad a cikket is látod, hogy tulajdonképpen azt szerint írtam meg, amilyen az által elképzelt olvasó. Tehát ugyanaz a cikk egy nagyon menő,
ilyen gasztronómiai magazinban egy ilyen klasszika filológia szakon végzett úriember választékával beszélt, és azt mondta, hogy igen, ez én vagyok. Aztán egy ilyen bulvárlapban ugyanazok a mondatok pedig, mint hogyha 300 szót ismernél. És hát nagyon fontos volt édesanyámnak, hogy ő ezt lássa az újságokban, tehát hogy ő boldog lehessen, hogy a gyerekből lett valaki. Aztán jött egy pont, amikor észrevettem, hogy a bulvár sajtó nem tesz különbséget halál és születés között. És hál' Istennek nem mentem be abba az utcába, hogy nekem kötelezettségeim lennének szponzorokkal szemben, hogy jelen kell lenni. És ugye valaki azt mondta, hogy ha a kisujjadat adod a bulvárnak, akkor utána már nem lesz pofád nem adni az egész karodat. És visszaüt. Úgyhogy most van köztünk egy kölcsönös meg nem támadási szerződés. Én sem kérek többé semmit. Ők is békén hagynak, és nagyon szépen működik ez a történet. És lehet, hogy nem ingyen autóval járok, de nem is tudják elvenni. Kétszer már elloptak tőlem ilyet, úgyhogy nem működik. Úgyhogy ezt mindenkinek csak ajánlani tudom. Igen, ezt hogy én jól döntöttem. Van egy kollégám, ő plastikai sebész, általános orvos és belgyógyász főorvos. Nem akarom mondani a nevét, nehogy olyan legyen. Színész 2 mellette. És egy bizonyos színdarabban játszik már nem játszik, a Vágyvillamosában ő az orvos a végén, aki bejön és Blanche-t elviszi. 2 mondata van, de nagyon jó. És megkérdeztem tőle, hogy miért csinálod ezt? Hát ő azt mondja, odaadná az orvosi hivatását tulajdonképpen ezért, ha ezt tehetné. Mert hogy milyen csodálatos. És egyszer így a stresszről beszélgettünk. Mondom, te miről domálsz? Hát mondom, nézd meg, hogy mi milyen stresszt élünk át itt folyamatosan, az a megfelelési kényszer, stb. És akkor azt mondta nekem, hogy gondolj bele, Csaba, bemegyek reggel 8-kor a rendelőbe, és bejön tulajdonképpen folyamatosan 5 percenként, 20 percenként egy olyan aura, amelyik arról szól, hogy segíts ide vele, meghalok, beteg vagyok, süt belőlem. És oda menekül a színészetbe. És arról 2 mondatért bejön. Csak annyit, hogyha nincs valami szelep, soha nem jön be senki hozzám, hogy olyan jól vagyok és ön, hanem ahogy te mutattad. Csak a bajt meg a szenvedést látod, hiszen azért vagy, hogy segíts. Az viszont egyértelmű, hogy azért néha meg kell veregessük a vállunkat. Kell, hogy magunkból is merítsünk egy kis önbizalmat, ehhez kellenek a visszajelzések. De mikor tudja az ember megalapítani a saját pályáját, saját szakmájában, hogy igen, most jó voltam, jó vagyok, mint színész, mint műsorvezető, mint szerkesztő, mint borász. Mikor igenis ki tudod mondani. A borásznál nincs válveregetés, de mikor látod, hogy ott éppen haldoklik, és kihozod belőle, mert éppen itt egy nagy lódarázs, és akkor, ha kell, akár bárhova beadod neki az injekciót, és vagy egy kómából hozol ki valakit, egy diabetikus kómából, ott 5 perc alatt, na ezek a látható sikerek. A borászatnál ez nincs, mert azt mondják erre a borodra, hogy jó. És akkor mondhatod azt, de nem mondod, hogy én is tudom. De tudom, hogy még hogy lehetett volna jó. Mi szakmánkban mi szerencsések vagyunk, mert ahhoz képest, hogy egy borásznak van 40 alkalma arra, hogy jó bort készítsen, egy színésznek 400. Nekem több ezer is lehet. És ha én összeszámolom, akkor én a több ezredignél tartok. Na de minőségi idő. Tehát akkor megint érünk. Én úgy fogalmazom magamnak, hogy én akkor vagyok sikeres, vagy akkor mondhatom el magam sikeresnek, ha megbecsülnek. És a megbecsülés az utcáról jön. És az tapintható. Tehát nem az számít, hogy hányan néztek, az egy mérőszám nekem, hogy egy tendenciát mutasson, egy kivitelezést mutasson, egy programot mutasson. Tehát a sokunknak egy mérőszám, az nem az én mérőszámom, nekem is mérőszám, de sokunknak mérőszám. Megbecsülés. És az tapintható a pénztárnál, már úgy értem a pénztáros néninél, az eladó néninél, a taxiban. Nem az ismertség, a megbecsülés. Az nem az a mérőszám, amikor folyamatosan csörög a telefonod, és hívnak ügynökségek, és megbízásokkal. Nem, az divat.
akkor éppen korszerű vagy. Ez egy nagyon fontos dolog. Akkor korszerű lehetsz, és az ember többször is lehet korszerű. Ez is egyébként visszatérek a mániámhoz, hogy az ember nem mindig korszerű, hanem az egy állapot, amiben vagy tudod magad hozni, a tehetség sem az, tehát te nem showmannek születsz, hanem showman állapotod van. És ez egy nagyon nagy különbség, és ezért ebből sok drámája van az embereknek az életükben, hogy esetleg beleragadnak egy szerepbe. Ez velünk is megtörténhet, ami már rég nem az a szerep, mert már az életed máshol tart, te máshol tartasz, ez nem, az egy állapot. Mint hogy műsorvezetőnek lenni is egy állapot, de hogy éppen mire használnak, ez nagyon rosszul, jó lenne, ha nem csak használnak, hanem te magad is megtudnád. Tehát az ember azért sugallja, hogy éppen mire alkalmas. Tehát a megbecsülés ez egy fontos dolog. Nálunk ez a történetkönyvben nem a taps, mert mondom, én fölháborítónak tartom, hogy tapsol, amikor érzem, hogy rosszul érezte magát. Ez valami rossz kommunista beidegződés lehet. És tényleg érezhetően. Letapsolom, nézd, a közönség bejön a színpadba is. Te nagyon rossznak kell lenni ahhoz, hogy meggátold őt abban, amiért ő eljött. Ő azért jött el, hogy téged most megtapsoljon, és hogy jól érezze magát. És most nem lenézem így a közönséget, de ez egy szórakoztatóipar, ahol ha ügyesek vagyunk és okosak, akkor tanítunk és nevelünk. De alapvetően az időjükkel játszunk, és nekem az a legfontosabb, hogy ezt az időt ne levonják majd életemből, amit tőlük elloptam, hanem hozzáadják, mint ahogy nekik is. Tehát én a csendben érzem abszolút, aminek árnyalatai vannak szintén, de pontosan érezhető, hogy az milyen. Kicsit olyan az a pillanat, ami a visszajelzés, hogy nem is kell egy ponton visszajelzés. Amikor a Pars Krisztián eldobta azt a 80 nem tudom hány centit, akkor láttátok, hogy a dobás után érezte, hogy most egy nagyot dobott. Ezt a színész is pontosan ugyanúgy érzi, utána. Csak nem csinál ilyet. Vagy igen, ott az asztalnál, mert olyan. A mi szakmánkban ilyen nincs. De hogy az megvan. Viszont a csend a mi szakmánkban lehet nagyon kínos. Sőt. Hál' Istennek, ezt sokszor nem tapasztaltuk. Egy borrásnál is lehet kínos, amikor isznak a borából, és ott is több csend van. A csend beszélni tudna. Hajjaj. Mit kell tudnunk a negyedik borról? Erről a borról annyit kell tudni, hogy ott hát mindig valami támpont, zalakaros, gatyaáztató. Mellette nem messze, ott van Nagyroda. Nagyon szép fekvésű és nagyon szép birtok. A császár úr hazajött Németországból, és úgy gondolta, hogy egy nagyobb vagyonból csinál egy kisebbet, így kell borászkodni. és nem más csinált, amitől... És jól sikerült neki? Jó. Jól sikerült? A borászat nagyon szép, meg a szőlő is, meg a burok, a portfólió. És nagyon jó emberekkel van körülvéve, egyébként ők csinálják a Pécsi, a litkét, a pezsgőt, nagyon jó pezsgőket is csinálnak Pécset. És ott van most már 100 hektár a terület, és nagyon odafigyelnek a dolgokra, és ez egy fahordós érlelésű Cabernet Franc. A legkeményebb bor, ugye? Cabernet Franc. A Cabernet közül, ebben szerintem minden borász megegyezik, az minden évben jót tud, a Cabernet Sauvignon nem minden évben tud jót. A Cabernet Franc egy nagyon hálás fajta, és jó kezekben meg ilyenekre képes. Tehát ilyen jókra. És ebben ott van a fahordós érlelés, kis füstös vaníliás jegyei, de mindenféleképpen, tudjátok, hogyha egy gyönge bor lenne, akkor ő uralkodna. De hogyha nagy alapanyag van benne, akkor csak úgy aládolgozik, tehát fölemeli a bort. És ez most erről szól. Fellélegzünk most egy kicsit szerintem, mert most eljutottunk a desszertig. Rétes! Szilvás még hozzá, szilvás rétes. A zalai borvidék különleges éghajlatának köszönhetően a zamatos, élénk, savakban gazdag fehérfajták kiváló termőhelye. A borvidék leggyakoribb szőlőfajtája az olasz Riesling. Az összes szőlőterület több mint 50%-át foglalja el. De jól érzi itt magát a Riesling Szilváni, a zöld Veltlini, a Chardonnay, kék szőlők közül pedig a Merlot, a Cabernet Franc és a kék frankos is. Vacsoránkat egy őszi finomsággal, egy szilvás rétessel zárjuk.
A fahéjjal és cukorral párolt érett szilvában ott van a forró nyár minden zamata, amit ropogós rétes tészta ölel át. Egy egyszerű édesség, meg annyi élménnyel. Utolsó borunk a Kis-Balaton melletti nagyradai dűlők ajándéka. A sötétvörös, néhol kékesbe játszó Cabernet Franc a fekete bogyós gyümölcsök illatával hívogat, mely némi szellőzés után fás, gyógynövényes jegyekkel egészül ki. Könnyű, mégis karakán vörösbor, mely méltó befejezése a mai vacsorának. No, én nagyon kíváncsian várom, Szembe babámmal szeretsz. hogy a doktor úr akkor végül is így a beszélgetés végére hogyan ítélt meg bennünket. Ki mondta Hanvas Béla, amikor a borokról kellett dönteni, ez miért nem lehetnék én egyszerre keresztény és buddhista is, és miért nem szeretnék még más isteneket is? Neked pont ezt azért, mert ez azért passzol hozzád, mert akkor több időt tudnál ellopni egy naplementéhez. Holott nem egy lányos bor. Nem. Akkor is neked. Neked olasz merlot. És megtudhatom, hogy miért? Én elfogadom tisztelettel. Ez könnyű neked, ez túl száraz neked. Én szeretném megköszönni, hogy részt vettem ezen a borvacsorán. Rendkívül jól éreztem magam, sokat tanultam tőletek egyébként. Nem csalódtunk sem egymásban, szerintem sem a borokban, legkevésbé az ételekben. Önöknek is köszönjük a figyelmet. Egy hét múlva innen folytatjuk. Jó éjszakát! Egy hét múlva újra borvacsora. Addig is látogassanak el a borvacsora.tv weboldalra, ahol megtalálhatják az adásban elkészített ételek receptjeit, és egyéb érdekességeket is olvashatnak a műsorral kapcsolatban. A műsor a kiváló magyar élelmiszervédjegy adományozója, az Agrármarketing Centrum jóvoltából jött létre.